Zúg a mocskos Fidesz. Hát, hadd zúgjon. Hát, ha valós lakossági igény merült fel rá, akkor az zúgni is fog, ugye? Nem most kezdődött ez, hát már évek óta zúg, már tüntetéseken, most utána koncerteken, csak most egyre több koncerten kezdett el zúgni. És miért pont koncerten? Hát mert ott vannak a fiatalok, ugye? Lehet itt elbagatelizálni, hogy majd ez elmúlik, meg ez csak egy divat. Aha, el a faszt. Mitől múlna el? Mit tettetek érte, hogy elmúljon, kedves fideszesek? És hiába puffogtok, mindig a fiatalok fújják az új szeleket. Ez így volt 30 éve is, így van ez ma is, és így lesz a jövőben is, kedves Orbán Viktor. Amíg vannak olyan őszinte beleállós, rendszerkritikus előadók, mint a Krúmi, meg a Azaria, addig valószínűleg ez zúgni is fog, meg hát vannak olyan sztárok is, például, mint a Majka, akiknek a szenzorai iszonyúan ki vannak hegyezve a trendekre, és abból élnek, hogy ezeket figyelik, és jókor meg is lépik, ha kell, és meg is van hozzá a tehetségük. Mondjuk Majkánál egy picit más a helyzet, mert hát ha kell, akkor ő bátran szelfizik Szijjártó jó baráttal, vagy ha kell, akkor bátran ír egy rendszerkritikus dalt, és tényleg írt egy zseniális dalt. Bátran, milyen kár, hogy ez a bátorság elfogyott, amikor fel kellett volna vállalni annak a dalnak a igazi tartalmát. De én nem ítélkezem, őt is megértem a Campus Fesztivált is, amikor elhatárolódok a politikától, vagy megértem a tankcsapdát is, amikor nem akar politikával foglalkozni, hiszen ezek mind profi gépezetek, amiknek az elsődleges célja, hogy pénzt keressenek, és hát sajnos tudjuk, hogy abban a mai érában is lavírozni kell, mert a politika mindenbe bele akar szólni, így aztán ők, akik családokat, saját magukat, elsősorban utána családokat tartanak el, így lavíroznak, és hát nem állnak bele. Az más kérdés Majka esetében, hogy a fejvelövős performance után a propaganda úgyis a nyakadba tette már a kötelet, meg is húzta, és most rugdossa alattad a stokit, úgyhogy lehet egyszerűbb lenne felvállalni kemény rapperként ezt a sztorit. No de beszéljünk a harcosokról, a rendszer kitartottjairól, a végletekig elcseszett propagandistákról, akiknek bár ez lenne a dolguk, de finoman fogalmazva, és hát nem nagyon értik a trendeket. Ők azok a srácok, akik annó a házi buliban pont akkorra itták magukat vállalhatatlanra, mire jöttek a lassúzó számok, és a végén a felmosó nyéllel kellett táncolniuk, vagy ha mégis akadt egy lány, annak akkor nemes egyszerűséggel belehánytak a hajába. Na hát ilyen trend guru, a kutyaból előrángatott, nem éppen fékezett habzású menccel harci csivava Tamás, aki apró, hegyes fogaival és mérgező nyálával hát acsarkodik a pórázon és harap, amerre lát. És hát Tamásunk annyira érezte a trendeket, hogy sikerült beleharapni az első két Bernát hegyibe, ami a látókörébe került. Sajnos ezek baráti Bernát hegyiek voltak, az egyik a Hell, a másik pedig az OTP, úgyhogy lenéztek a lábuk közt örjöngő csivavára, és egy vakkantással visszazavarták apu ökölbe szorult kezébe. Metzer Tamást eddig sem az eszélyes szerettük, igazából nem is szerettük. De azt azért én sem gondoltam volna, hogy beleköt Don Csányiba. Ez azért nagy hülyeség. Hát, én nagy troll hírében állok, de hát azért ilyesmi eszembe sem jutna. Hallom, nem így értettem. Nyugi, semmi baj. Jó. Szép volt, barátom. Köszönöm. Pláne úgy nem, hogy jelenleg az OTP és a Hell sem szponzor a Majkának. De nem állunk meg, előkerült a fiatal koromban igen tisztelt, de mára már Viktor seggében élő Nagy Feri bácsi a Beatrice-ből, és kifejtette véleményét. Az öregről annyit kell tudni, hogy az agya ugyan még nem indul teljesen bomlásnak, de ő maga már nem vesződne az önálló gondolkodással. Ott ültem, és arra gondoltam, hogy de jó, hogy ilyen miniszterelnökünk van. Nekem már nem kell gondolkozni semmin. Feri bácsiról kiderült, hogy nem nagyon érti már a fiatalokat, csak maga elé motyogva annyi derült ki, hogy bezzeg az ő korában, a kommunizmusban, na ott volt diktatúra.
akkor nem lehetett ilyet csinálni, tehát ha lehet csinálni, akkor most nincs diktatúra. Hát, Ferókám, nem veled fogják majd meg a fiatalokat, ez már egyszer biztos, főleg nem úgy, hogy saját bevallásod szerint is leginkább pofán basznád őket, hanem vinne el téged, és már lassan egy talajmenti fagy. A következő előadó Pityinger Doppmann László volt, és itt kezdtem el érezni azt, hogy elfogytak az állistás megmondók, és le kellett menni a Karmelita talajvizes pincébe, és előrángatni azt, amit ott találtak. Na most, hogyha Doppmann a Karmelita válasz a Majkára, akkor azért tényleg nagy bajban lehetnek. Pityinger úr egyébként pénzember lett, van egy Dopp Hitel nevezetű cége, ami azzal foglalkozik, hogy olyan embereknek is ad kölcsön, akiknek már semmilyen bank még véletlen sem adna. De természetesen ez nem egy ilyen sötét biznisz, nem arról van szó, hogy ha nem tud fizetni, akkor majd elveszik valamiét, egy lakását, vagy behajtják rajta csúnya eszközökkel, nem ilyen uzsonnás hitelez, vagy hogy hívják ezt? Nem ez a jó szó, nem uzsonnás, de amíg eszembe jut, addig berakok ide egy random videót. Megkapja a 10 000-et, amit kézed? Nem, 50-et, bazd meg legyen, szarok rá, hogy honnan, de meg legyen. És akkor jött Doppmann, és elsírta a szíve bánatát az árulókról, a Majkákról, a Tiszapátról, ahol az egyik oldalról átállnak a másik oldalra. Olyan ismerős nekem egyébként ez a sztori, csak nem tudom, hogy honnan, hogy volt egy ember, aki így átállt az egyik oldalról így a másikra. Baszd meg az Orbán, baszd meg a kormányt, baszd meg az Orbán! Ma, amíg te kapsz 50 forintot rezsicsökkentésnek, addig a másik oldalon eltesznek nagyon sok milliárdot. Na de mindegy is, ez a nemzetgerinc oszlopa villantott egy selfie-t Orbán Viktorral, ami nekem azért volt picit furcsa, mert pár évvel ezelőtt még ő volt az, aki eljátszotta a miniszterelnök úr kivégzését egy jól irányzott fejrugással. Ezután érkezett a propaganda bártól Sir Robinja, az esetleges orosz támadás esetén megadásra buzdító Orbán Balázs. Ő egyébként 39 éves és fiatalokat meghazudtoló, kirobbanó formában érkezett. Bátor Balázsunk mindent, mindenhol leuraló erőszakot vizionált Majka fejbelövetése kapcsán. Szerinte pont az ilyen performanszok miatt akarták lelőni Trump elnököt és Ficót is. De nem csak ő vélekedett így, ugyanezen a véleményen van a porok ura Deutsch Tamás, aki szerencsére most magyarul adott interjút a Telexnek. Hát ő is rettegett egyet látványosan Majka performance kapcsán, majd kitért a mocskos fideszezésre is, és szerinte ez csak egy divat, ez csak egy hóbort, ami így el fog múlni a Fidesz következő kétharmados győzelme után. Hát kedves Tamás, én őszintén örülök, hogy az optimizmusod ilyen töretlen, és hogy ilyen mértéktelen bizakodással néz a jövőbe, és őszintén nem tudom, ez honnan eredhet nálad, de a dillered száma az mindenképpen érdekelne. Köszi. És most jön az én favoritom, nekem mindig is az a kedvenc részem, amikor felengedik a pincéből a budai vár rémét, az ott saját bevallása szerint is bingisztáni módszerekkel lakásokhoz jutó, dohos, már enyhén szarszagú Bayer Zsótit. Róla köztudott, hogy képességei emberfelettiek. Mondhatjuk, hogy birtokolja a hatodik érzéket, olyan szenzitív, olyan érzékeny antennákkal rendelkezik, olyan rálátása van a világ dolgaira, hogy bármely témában, eseményszámba mennek a megszólalásai. Legyen az háború. Oroszország nem fogja megtámadni Ukrajnát, ezt egy hülye is tudja. Vagy legyen az a fiatalokkal kapcsolatos észrevételek. Maximum 18 éves lehet, és már egy igazi kretén barom állat. Bayer Zsolt Bohát Dánielnek adott interjút, és
hogyha Bájer Zsoltot, bár nem a képességei alapján, hanem az írásai alapján az újságírás legaljának tekintjük ma, akkor nem tudom, hogy minek kellene a Bohár Dánielt tekinteni. Talán annak a szaros bödönnek, amiben ők leledzenek, és ahonnan dobálják ránk az ürüléküket. Az interjú során a mocskos fideszezésről neki az jutott eszébe, hogy ő is volt fiatal, de ilyen pofátlan soha. Kicsit meghatódva és elhomályosodott szemekkel emlékezett vissza azokra az időkre, amikor barátjával, Semjén Zsoltival pár sor után egy házi buli padlóján fekve hallgatták a Pink Floyd legendás lemezét, a Dark Side of the Moon-t, és erről a lemezről pont azt a számot említette kedvenceként, ami a mentális betegségekről és az elme háborodottságról szól. Milyen kár, hogy ott részegen fekve nem figyelt jobban, és erről a lemezről mondjuk nem az Us and Them, a Mi és Ők című dalt hallgatta meg először, ami a megosztottságról, a társadalmi egyenlőtlenségekről és az emberek közti mesterségesen létrehozott választóvonalakról szól. De meghallgathatta volna a Money című számot is, ami a pénz hatalmáról és a kapzsiságról íródott. Milyen szépen is rímel ez a Fideszre. És kedves Bájer Zsoltunk tollat is ragadott, idézem, állnak a színpadon, és eljátsszák, hogy fejbelövik a miniszterelnököt, meg a forradalmat. Persze forradalom az nem lesz, ugyanis ezek ahhoz is gyáva szarok. A mocskos fideszező közönségük meg csupa kígyóváló kis szarjancsi, aki jó dolgában azt sem tudja, mit csináljon. Jaj, Zsolti, ez így nem fog menni. Én próbálok neked segíteni. Az van, hogy a Fidesz évek óta próbálkozik, tegyük hozzá teljesen sikertelenül, hogy bevonzza a fiatalokat, hogy legalább néhány fiatal szavazója legyen. Erre meg jössz te ezekkel a dumákkal, és hogy hát nem tudom, észrevetted, hogy ez egy nagyon picit kontraproduktív. Tudod, mert az van, hogy ezek a kígyóváló szarjancsik jövőre, meg 2030-ban is majd elmennek szavazni, és ezek fognak benneteket elküldeni a tarka faszba. Hát, ez van.